Hogyha fáradtan hazajövök, és csak kellékék kocka van itthon, ami, mint halljátok, szilikonból van, nekem az se baj, a hangját utólag rá tudom tenni. Hogyha megkérdezi tőlem bárki, hogy én mivel foglalkozom, akkor én azt szoktam mondani, hogy filmekhez gyártok zajokat, zörejeket. Mert hiába mondom, hogy Foley artist vagyok, akkor ezt általában nem szokták tudni. Hogyha azt mondom, hogy zörejművész vagyok, ami a magyar elnevezése, akkor azt mondják, hogy ki ez a fellengzős hülye gyerek, aki művésznek tartja magát, pedig női cipőben toporok különböző felületeken. Nekem, mint Foley artistnak az a feladatom egy filmben, hogy olyan zajokat és zörejeket gyártsak a filmhez utólag, már a képre, amiket a forgatás során vagy nem tudtak fölvenni, mert a dialógra kellett koncentrálniuk, vagy azoknak az eszközöknek, amiket a forgatáson használtak, teljesen más hangja van, mint amit valójában szerettek volna, hogy illúzió szempontjából legyen. A viharlemez működése rendkívül egyszerű tényleg, tehát, hogy ahogy egy barátom szokta mondani, egy betanított cirkuszi majom is tudná kezelni. Igazából rázogatni kell, mutatom. Vagy lehet ütögetni is. Jelenleg Magyarország legnagyobb bútor és kellékraktárában vagyunk. Ez a tárgy a kezemben, amit itt láthatunk, ezt úgy hívják, hogy viharlemez. A korai időszakban, amikor még nem tudtak kivinni forgatásokra nagy felvételi berendezéseket, akkor egy csomó mindent utólag úgy oldottak meg, hogy a stúdióban ilyen volt a vihar is. És a vihar előállításához használták ezt a viharlemezt. Ezt a darabot, ezt konkrétan Sándor Pál Vándorszínészek című filmjéhez gyártották, ahol ez egy képen lévő kellék volt, egy on-screen kellék, és utólag az örejezésében is részt vett a filmnek. Én eredetileg zenész vagyok. És amellett, hogy zenész vagyok, nekem édesanyám, aki egyébként rádiós újságíró volt, tehát én már gyerekkoromban ott a stúdiókban rohangáltam egyfolytában, azt mondta, hogy lehetek zenész, nyilván, de hogy legyen egy normális diplomám emellé, hogy én zenész vagyok, úgyhogy végül is gyártástechnológus gépészmérnök lettem. Ez a kettő, a zenész és a gyártástechnológus gépészmérnök. A zenész ugye a ritmusérzék, nyilván hangmesterként is dolgozom, tehát hogy ugye fülem van, meg előtte lemezeket kevertem rengeteget, tehát hogy az egész folyamat valahogy ez így összesodort minket az örej, és én magam, és az én együttműködésem ezzel a dologgal. Bennem van egy exhibicionista, csodaszép színésznő, és egy nagyon szerencsétlen technikatanár, és ennek a kettőnek vagyok én a mixe, a szerelem gyereke. Forgatunk egy kis filmet azért, hogy megmutassuk, hogy mit csinál egy Foley artist. Jobb hiány én vagyok a főszereplője is. Talán ilyen még a világtörténelemben nem volt, hogy én voltam valaminek a főszereplője, és én voltam a Foley artistja is. Úgyhogy most ezt fogjuk megcsinálni. Ehhez csináljuk a lábakat elsőként. Most megcsináljuk hozzá a csodálatos kabátomat is. Lehet, hogy kicsit a kapuval is játszani, hogyha az ember nagyon akar. Ez jó.
Sőt, hát nyilván ezt el is lehet dobni. Az zörejezésnek az egyik kulcsa, hogy ismerni kell, hogy a tárgyak milyen anyagból készülnek anyagismeret szinten. Tehát, hogyha valami nagy nehéz fém, akkor simán helyettesítheti nagy nehéz fémtárgyak hangját, mert hogy anyagában megegyezik. Egyébként az egész hangutó munkára igaz. Tehát, hogy amikor a Jurassic Parkot csinálták, akkor ugye az nagy kérdés volt, hogy hogyan csinálják meg a nem létező szörnyeknek a hangját. És akkor úgy voltak vele, hogy organikus dolgot organikussal, nagy vadállat, és akkor legyen a hangja nagy vadállat, és akkor így lett az elefánt és az oroszlán hangja, mondjuk a T-rexnek a hangja. Egy oroszlán morog. Egy elefánt ordít. De amint látod, hogy ott van egy T-rex, akkor már simán elhiszed. Ugyanez lenne itt is, hogy simán elhinnéd, hogy ez egy nagy fémszerkezet, ami akár hidraulikusan, akár mechanikusan mozgatnak, hogyha ennek a hangját hallanád. Ha látod, akkor a szemed becsap rögtön. Tehát ezek mindig így működnek, hála az égnek, mert így könnyebb az életünk. Szabó Simon fogja magát, és oda megy az ablakhoz, és kipisil az ablakon, és pont az ablak alatt pücsörgő embereket találja el. Ugye nyilvánvalóan a forgatáson ott kiöntöttek valami kis vizet, de hát nem tűnik olyan bőrkabátra pisilős dolognak. És ott például komolyan azon kellett gondolkodnom, hogy milyen megoldással lehet egy viszonylag hosszú pisilést úgy lemodellezni hangban, hogy az el is higgye a néző, hogy ez valóban pisilés. Komoly tesztek és kísérletezések árán jutottam el oda, hogy van az a gyümölcsleves 3 literes flakon, amit vissza lehet tölteni vízzel, és viszonylag stabil vízsugarat ad, és viszonylag ügyesen lehet szabályozni a víz mennyiségét a kis nyomógombjával. És végül azzal vettem föl, és akkor le volt készítve a bőrkabát, meg ilyen kis füves terület, ott meg volt csinálva, és akkor azokat ott célozgattam vele a képnek megfelelően, hogy éppen kikapkodja arrébb a fejét. Ennek nagyon aljas volt a vége. Misi barátom még raktárában vagyunk, ez a Kellék raktár. Misi egyébként berendező, és egy zörelyesnek a kellékek az egy ilyen nagyon-nagyon fontos dolog, mert a zörej tulajdonképpen lépésből, mozgásból és kellékek használatából áll. Balázs megkeres, és akkor elmondja, hogy valami projekt van, és akkor szeretne cuccokat vinni. Átküld egy listát, az sokkal jobb, hogyha fényképek is vannak, ugye kivágások a jelenetből, mert abból értem én is, hogy miért van arra az adott tárgyra szükség, mert egy táska az lehet, hogy csak egy táska elmondva, de hogyha látod, hogy a táska akusztikailag milyen jellegzetességekkel rendelkezik, de tényleg, tehát hogy persze, akkor elindulok, hogy oké, már értem, hogy miért kell neki, mert biztos van otthon neki amúgy 200 táskája, de hogy ez miért más, mint a többi. És akkor így lebeszéljük a tételeket, vagy én szedem össze, vagy a Balázs bejön is itt a kollégák segítségével, és utána a többit már ő varázsolja. A filmgyártásban mindig az a lényeg, hogy elhitessük a nézővel azt, hogy amit a képen lát, az ott történik előtte. Hogyha ezt úgy hallja tényleg olyan kis mívesen, szépen, hogy minthogyha már szinte érezné a mozdulatot, akkor fog jól működni. És ezt előre gyártott mintákból soha nem lehet olyanra megcsinálni, mint amikor egy színésszel együtt mozdul az ember keze, vagy egy színésszel együtt rúgja a port, vagy egy színésszel együtt írunk, mondjuk. Hogyha a forgatáson recsegett a parketta, akkor az általában a dialógban is benne van, tehát akkor minden, amit mondjuk pótlásban kell utána gyártanom, az is mindennek recsegnie kell, mert hogy olyan a felület. És akkor fogja a művész, és akkor
csinál hozzá pluszba recsegéseket. Én popzenész voltam, és nagyon sokat jártunk koncertezni, és nagyon-nagyon sok ember vett körül. Nekem az rettenetesen jó érzés, és nagyon nyugodt, hogy én egyedül tudok dolgozni. Nem azért, mert nem szeretek teamben dolgozni, hanem a nyugodt munka az nekem azt jelenti, hogy én egyedül vagyok a stúdióban, egyedül a filmmel, és úgy tudom megformálni a saját részemet, ahogy én azt gondolom, hogy ez a legjobb.